Sziasztok! Köszöntök mindenkit az OUVC Failure and Success Stories negyedik és egyben utolsó epizódjában. Ma Hild Imrével arról fogunk beszélgetni, hogy a befektető miért is lehet rizikófaktor egy vállalkozásban. Sziasztok! Köszöntök mindenkit! Ahogy említettem, ma Hild Imrével, az OUVC ügyvezető igazgatójával fogunk beszélgetni arról, hogy miért is lehet rizikófaktor egy befektető egy vállalkozás életében. Ugye ez most nagyon furcsa, mert akasztják a hóhért, ugye mi befektetők vagyunk, de úgy gondolom, hogy erről mégis tudnatok kell, hogy nem minden befektető olyan, mint mi. Imre, mit gondolsz te erről? Igen, nem minden befektető olyan, mint mi, és mi nem olyanok vagyunk, mint néhány más befektető. Na most mindenféle minősítést félretéve természetesen ezt félig viccesen mondom, félig komolyan, de a lényeg az, hogy amikor elér a startupod, a céged abba a fázisba, hogy befektetőt akarsz bevonzani, hát először is jó okot kell, hogy legyen rá, hogy miért akarsz befektetőt bevonzani. A másik pedig, hogy amikor szó szerint egy vadidegent leültetsz az asztalhoz, és ennek a vadidegennek hirtelen elkezd beleszólása lenni a vállalkozásba, ez nem csak egy kávéházi beszélgetés onnantól kezdve. Tehát aláírjátok a befektetési papírokat, átutalja a nem tudom hány számjegyet, és onnantól kezdve felteszi a kérdéseit. És nagyon felkészültnek kell lenned vállalkozóként, hogy tudjad kezelni ezeket a kérdéseket, ugyanis ő nem tud annyit a vállalkozásodról, mint te, mindig kritikusabb, mint te a vállalkozásoddal kapcsolatban, egy kicsit aggódik, hogy mi fog történni, mennyire merjen hinni abban, amit mondasz, vagy amit cselekszel, tényleg úgy fognak a dolgok bejönni, és neked folyamatosan ezt a magatartást, ezt kezelni kell, ezt valamilyen módon kell tudnod a helyén kezelni. Tehát én azt szoktam mondani, hogy amikor valaki megérik arra, hogy befektetőt vonjon be, és ez a megérés, ez most mondjuk az emberi életpályához hasonlítva, hát ugye az emberek nem tínédzserkorukban szoktak házasodni, vagy fiatal kamaszkorukban, hanem azért egy picit várnak, míg megérnek, amíg helyesen látják a világot, amíg kialakul egy világképük, és tudják, hogy mit akarnak. Hát a cégeknél is ez van, a startupoknál is, tehát nagyon kevés eredményre alapozva nagyon nagy kockázat egy befektetés bevonzani. Tehát nem csak a kockázati tőkének kockázatos beszállni, hanem neked is bevonni őket, ugyanis egy olyan területre tévedtek, ami mind a kettőnek egy kicsit idegen. A startup általában hátrányosabb helyzetben van, mert a befektetési téren a befektető mindig otthonosabban mozog, mint a startup. Persze. Hiszen ez az ő territóriuma. Te, mint startup, mondjuk 3 évente egyszer ülsz le egy komolyabb befektetési beszélgetésre, ő pedig 3 évente 900-szor ül le. Na most akkor össze lehet hasonlítani, hogy ki lesz majd jobb ebben a beszélgetésben. Tehát ez egy olyan beszélgetés, amit úgyis elvesztesz. Tehát érdemes úgy leülni, hogy hát lesznek olyan dolgok, amikben nem feltétlenül a legjobban fogsz kijönni a beszélgetésből. Erre célszerű felkészülni. Minél többet képzeld magad, minél jobban tájékozódsz az interneten, kollégákkal, más vállalkozókkal beszélgetve, korábban VC-ként dolgozó emberekkel, jelenleg angyalként dolgozó emberekkel, tanácsadókkal beszélgetve, nagyon sok értékes tudást tudsz felszedni, és egyre bölcsebbé tudsz válni abban a tekintetben, hogy ténylegesen szükség van-e a befektetőre, illetve hogy az a befektető a megfelelő befektető-e. Ugye ez a másik dolog, hogy mivel nem egyformák a befektetők, van olyan, aki nem való neked, és van, aki pedig nagyon is való. Na most mire ezt kitalálod, hogy ez hogyan működik, ki a megfelelő a cégednek, a csapatodnak, annak az adott terméknek, az idő, és ezt rá kell szánni ezt az időt. Mert ha nem szánod rá ezt a 2-3-5 hónapot, hogy kitalálj, hogy körülbelül kik azok az emberek, kik azok a befektetők, akik neked valók, akkor 2-3 évig szenvedni fogsz. Igen, és akkor itt van az a tipikus pillanat, hogy beszélünk startupokkal, befektetést keresünk, hát 1,5 hónap múlva szeretnénk bevonni, de még nem beszéltünk senkivel. Igen, és mindegy, hogy kitől jön, csak a pénz jöjjön. Csak a pénz jöjjön. Hát ez gyakorlatilag ezzel azt mondod, hogy végül majd alkalmazottként fogsz dolgozni a cégben. Hát pontosan. Igen, és szerintem amit nagyon sok startup elfelejt, ugye befektetőként, mondjuk, hogyha a VC-ről beszélünk, ugye nekünk is ugye komoly elvárásoknak kell megfelelni az LP-k felé.
Szóval ahogy a startup azt hiszi, hogy nyomás alatt van, ugye a befektetőnek is nagyon-nagyon átgondoltan kell meghozni azokat a döntéseket, ami mondjuk azt eredményezi, hogy befektetünk egy csapatba, vagy nem. És szerintem ez egy nagyon-nagyon fontos rész, ami sok startupnál nem áll össze. Nagyon fontos része a befektetőszerzési stratégiának, hogy tudjad, kivel beszélsz, és tudjad, hogy mi van a fejében. Pontosan. Most nyilván nem vagyunk jövőbe látók, meg nem vagyunk telepaták, vagy nem tudom, hogy hívják ezeket az embereket, mentalisták, de azért nagyon sok minden kiderül abból, hogyha fölmész a weboldalukra, megnézed, milyen befektetéseik vannak. Egyáltalán foglalkozott-e már azzal az iparággal, amiből te vagy? Hogyha mondjuk megfelelő iparágban van, akkor célszerű felhívni néhány ilyen vállalkozót, aki már befektetést kapott attól az adott cégtől, és megkérdezni, mit gondolsz róluk. Meg aki csődbe ment. Mit gondolsz XY-ról? És akkor hát általában az esetek felében azért úgy elmondják, hogy figyelj, nagyon jó, imádom, és nagyon sokat tanultunk egymástól, vagy azt mondja, hogy figyelj, menekülj. Tehát mind a kettőből van, mind a kettő előfordulhat. Én, hogyha a te érdekedet nézem, akkor azt mondom, hogy minél több információt gyűjtesz be a piacról, annál jobb. Most fölmész egy ilyen portfólióra, egy ilyen weboldalra, látsz 10 céget, a 10-ből 7 víz alatt van. Magyarán veszteséges, reménytelen. És te beszélgetsz, mint 11. cég. Szerinted mi fog történni? Te, mint 11. cég, hogyha nagyon ígéretes vagy, mondjuk van bevételed is, növekednek a számok, és a VC veled beszélget, a VC az összes veszteségét, amit ott a weboldalon látsz, azt rajtad akarja majd leverni. Mert már nagyon zabosak az LP-k, akit említettél. Az LP-k azt mondják, hol van a pénzünk, hol van a megtérülés, hol van a hozam, és akkor jön a 11. cég, akivel mindig nagyon baráti a viszony az elején, és akkor azt mondja a VC, hogy jó, befektetek, sőt, még rád is fogok fektetni, további befektetéseket is tudok eszközölni, ez egyébként mindig így van, tehát ha egy VC azt mondja, hogy 100-at fektet be, akkor biztos, hogy van legalább 150 vagy 200, amit be tud fektetni, tehát soha nem annyi pénze van, amennyit mond, mindig több van. Jól felfogott érdeke természetesen, hogy be tudja maradni a dealben, de a lényeg az, hogy érteni kell a belső mechanizmusát az ő gondolkodásuknak, mert ő egy portfóliót lát, ő egy istállót lát, amelyikben van 7 beteg, és van 3 viszonylag oké, és meg kell nyerni a csatát. Tehát ha ezt érted, akkor már mindjárt sokkal értelmesebb és sokkal több munícióval állsz oda, nem pedig azzal, hogy 70 milliót kérek, és adok érte 10%-ot, vagy valami ilyen egyéb jámbor szöveget. Tehát ez teljesen lényegtelen igazából. Az értékelés része az nem teljesen lényegtelen, de a végeredmény tekintetében a kisebbik rész. A nagyobbik rész az mindig a feltételekben van, meg ezekben a plusz addicionális másoknak, meg a publikumnak nehezen látható tényekben. És itt egyből 2 nagyon fontos dolog is elhangzott a befektető és a startup kapcsolatáról. Ugye mondtad, hogy mint egy házasság, tehát ez tényleg olyan, hogy onnantól kezdve, hogy ti ezt aláírtátok, ott egy csapat vagytok, de egyben egy ellenérdek is. Ugye a befektető szerette, te is mondtad, azon az egyen megkeresni az eddigi leírt veszteségeket, ezért ő nyilván arra törekszik, hogy a lehető legolcsóbban a lehető legtöbbet szerezze meg abból a cégből. Hogy látod te ezt? Ez bizonyos keretek között így van. Tehát igen, van, aki nem a jól felfogott érdekét fogja szem előtt tartani, és azt mondja, hogy mondjuk 5 év múlva exitálni akarsz, és már mondjuk háromszoros hozamot tudtál termelni, és azt mondja, nem hagyom, hogy exitáljon a cégben, nekem 13-szoros X kell, vagy 13-szoros felértékelődés, hát akkor lehet, hogy azt mondod, mint vállalkozó, hogy ez nem az, amit én akarok, nem fogok még itt ülni 2-3 évig. Ugye ezt hívják VC treadmillnek az angol szakirodalomban, tehát ahol a VC futópadon állsz, és a VC diktálja a tempót, és neked teljesíteni kell, mert az ő célját el kell, hogy érjed. Tehát a befektető az én világomban nem elsősorban a saját érdekének az érvényesítése miatt van bent egy dealben, illetve igen, de ennek mindenféleképpen szinkronba kell lennie a vállalkozó érdekeivel. Mondok egy példát. Számtalanszor előfordul, hogy van egy tisztességes, jól működő magyar cég, ami borzasztóan volt megfinanszírozva, mindenféle hibákat elkövettek a vállalkozók korábban, és mondjuk 60 vagy 70%-ban már a VC van benn. Mert folyamatosan hajlandó volt finanszírozni, de nyilván folyamatosan kért tőkerészt. És a végén már 70%-nál tart a VC, és jön egy külföldi VC, és azt mondja, hogy érdekli ez a cég, nézzük meg a cap table-t, ugye a kapitalizációs táblázatot, tehát a tulajdonrészek felosztását, és azt mondja, hogy ez a cég finanszírozhatatlan.
Azért, mert hogyha 30%-kal van bent jelenleg a vállalkozó, és ő, mint külsős finanszírozó be akar jönni, nem tudom, $500 millió vagy $1 millió, szükségszerűen ki fogja szorítani a vállalkozót. És mindenki tudja, hogy a vállalkozót nem lehet kiszorítani a vállalkozásból, akkor nem lesz cég. Tehát akkor elveszti a lelkét, elveszti a hajtóerejét a cég. Úgyhogy ezért nagyon fontos, hogy józanak legyenek a VC-k abban a tekintetben, hogy mekkorát akarnak harapni. Mert ugye nagyon sok fiatal vállalkozó, vagy kezdő vállalkozó, nem feltétlenül, hogy fiatal legyen ahhoz, hogy kezdő legyen, az nem érti ezt. Tehát úgy gondolja, hogy hát most 25%-ot semmiből felajánlok neki, és akkor mindig marad 75%, csak nem tudja, hogy 3 körrel később az már csak 40 lesz. És elveszti a kontrollt, és gyakorlatilag egy alkalmazottá válik a cégében. És az azért nem jó, mert a vállalkozó, ha igazából az, akkor ezt borzasztóan frusztrálja. Hogy hát ez az ő cége, miért más mondja meg, hogy mi történjen, és ő látja jobban a piacot szinte mindig, nem a befektető. A befektető hetente, 2 hetente egyszer lát bele, és az alapján, éppen az akkori impressziója alapján, a környezet, tehát a piacnak az alakulás alapján hoz ő döntéseket. Ez véleményem szerint bármilyen formában ez helytelen, de a vállalkozónak kell meghagyni a döntési jogot. Ha valaki befektet egy cégbe, én biztosan azt a filozófiát vallom, hogy azért kell befektetni, mert elhiszem nekik, hogy meg fogják csinálni. Nem azért, mert én jobban tudom csinálni, mint ők, és bele akarok szólni. Az mindenképpen egy rossz indítatás. A startupoknak sokszor az van a fejében, hogy oké, 25%, megkapjuk a pénzt, és ez ingyen pénz. Ez nem ingyen pénz. Tehát amit rendbe kell szerintem tenni Magyarországon, és pont téged hallottalak egy panelban múltkor a CEO Ecosystem Summiton, hogy erről beszéltetek, ami nagyon kevés startupnak a fejében van meg, hogy ez nem ingyen pénz, hiszen itt a cost of capital itt a legmagasabb. Míg mondjuk elmész egy bankba, és azt mondod, hogy oké, kérek 1 millió forintot, vagy 10, és visszafizetett kamatostól, még így is jobban jársz, mert virtuálisan a VC pénznek nincsen plafonja. Így van, tehát a VC pénz a legdrágább pénz, és van, amikor ez is jó, természetesen. Tehát félreértés ne essék, nem arról beszélek, hogy a VC-re nincsen szükség van, de egy adott szituációban van rá nagyon nagy szükség, amikor nincsen fedezet a cégben, csak egy remény van, és annak a hite, hogy az a vállalkozó és az a vállalkozói csapat képes létrehozni értéket. Ezt általában egy bank a saját kockázatkezelési rendszere, meg a banki lét miatt ezt nem tudja kezelni. Tehát ez az ő prudenciájukban nem fér bele. Teljesen rendben van. A VC-nek belefér, hiszen kockázati tőkéről beszélünk. Csak ezzel együtt nem szabad elszaladni abba az irányba, hogy akkor viszont mindent el akarunk venni az adott csapattól, ami hát helyek közel azért elő-előfordul, hogy túl nagyot akar harapni a finanszírozó az adott cégnek a tőkeszerkezetéből. És ahogy az előbb is mondtuk, tehát én azt gondolom, hogy azért nagyon fontos józanul belemenni egy ilyen kapcsolatba, és azt mondani, figyelj, én nem akarok elvenni tőled 40%-ot, csak 15-öt, mert akarok hagyni a következő körnek, aki majd bejön, mert amikor értékesebb lesz a cég, akkor már ugyanaz a pénz, vagy annál sokkal több pénz is, kevesebbet, vagy éppen annyit ér, mint az én pénzem most. Tehát ez mindenféleképpen előnyt jelent. Na most akkor, amikor ennek nem volt tapasztalata 10 éve, akkor teljesen logikus volt, hogy mindenki amekkorát csak ki lehetett harcolni, ezt elvette, és akkor utána esetleg feladott jogokat, esetleg feladott tulajdonrészt, nem nagyon volt példa, de a lényeg az, hogy sokkal nehezebb volt régebben vállalkozónak lenni. Most ezért már egy kicsit azért hál' Istennek a vállalkozók felé dőlt az asztal. Ugye például ez a nagyon nem népszerű, és most már Magyarországon is működőképes rendszer, ez a convertible note, tehát az átváltható hitel. Ez ennek az egyik ékes bizonyítéka, hogy nemzetközileg a startupok elmentek abba az irányba, hogy tudod mit, én nem akarom beárazni magamat ma, nem vagyok hajlandó elfogadni, hogy te erős VC azt mondod, hogy 100 000 euróért adsz nekem 15%-ot, mert szerintem az nem fair. Mi lenne akkor, ha úgy adnád a 100 000 eurót, hogy írunk egy papírt, hogy majd a következő kör, ami lehet, csak egy év múlva lesz, vagy másfél év múlva, majd a következő kör árazásánál fogjuk ezt a 100 000 eurót beárazni, magyarán, hogy ez a 100 000 euró mekkora tulajdonrészt ér, és persze, most itt vagy, még senki nincs itt mellettem, nagyon nagy a kockázat, nincsen termékem, nincsen piacon, nincsen bevételem, akkor egy diszkontot fogunk alkalmazni. Tehát a 100 000-et majd úgy fogjuk számolni, mint hogyha 150 000 lett volna, amikor befektetted. Nem annyi volt, de valamilyen módon honorálni kell azt a kockázatvállalást, amivel ez a befektetés járt. Ebbe az irányba ment el a világ, hogy sokkal több startup volt,
még 2021-22-ig, mint befektető. Fordítva, sokkal több befektető volt, mint startup, tehát mint jó startup. Tehát a startupoknak nem kellett versenyezni a pénzért, sőt inkább a befektetőknek kellett versenyezni. Ennek az eredménye a convertible note. Most úgy néz ki, hogy visszajön az, hogy árazzuk csak be, alkudjunk meg az elején, és akkor onnantól menjünk együtt. Illetve hát nyilván vannak azok a tapasztaltabb vállalkozó háttérből érkező befektetők, akik azt mondják, jó, legyen convertible note, és akkor elintézzük a következő körben valamilyen diszkonttal, vagy valamilyen likvidációs preferenciával azt, hogy ők jobban járjanak. Minden esetre én azt gondolom, hogy az egyik jó értékmérője a befektetőnek, hogyha befektetővel ül le beszélgetni egy startup, hogy mennyire hajlandó más befektetővel együtt bejönni egy dealbe. Mert akkor, ha ezt kipróbálod, mint startupper, akkor azt fogod látni, hogy 3 ültök az asztalnál, de 2 beszélget egymással. Tehát a 2 VC fog egymással beszélgetni, hogy mi legyen a deal. Nem pedig a startuppal alkudoznak feltétlenül, mert igazából ők érzik egymást. Ők érzik azt, hogy ők vannak egymással egy piacon, meg egy iparágban, és nekik az fontosabb, hogy abban a relációban legyen egy élhető kapcsolatuk, nem pedig a startupnak mi a jó és mi a nem jó. Tehát ez fontos, hogy az együttműködési készséget le kell tudni mérni. Hiszen amikor arról van szó, hogy ők be akarnak fektetni, te meg el akarod venni a pénzt, ugye 2 érdekelt fél van, létre fog jönni a tranzakció. Csak aztán mi van, amikor baj van? Amikor baj van, akkor az automatikusan a te bajod lesz, és ő azt mondja, hogy hol van a pénzem, hol van a jelentés, hol van a fejlődés, és látod benne van a szerződésben, hogyha újra kell pénzt adnom, akkor azt diszkonttal fogom csak adni. És akkor elkezdődik az a vérzés, amit nem kívánok senkinek, hogy ugye folyamatosan veszed föl a pénzt a VC-től, ő próbál mást is berántani a szituációba, és akkor egyre nagyobb lesz ilyen értelemben az adóssága a cégnek, tehát a kitettsége a külsős befektetőnek, csökken a tulajdonrészed, és hát a legtöbb esetben ennek nincsen jó színezete az alkalmazottak felése, meg a társvállalkozók felése. Vannak olyan, hát nem a VC-k, hanem főleg angyalok, akik ezt egyébként direkt csinálják. Ugye ígértünk az előző epizódokban egy pár ilyen piszkos trükköt, amit a befektetők alkalmaznak. Tehát nálam például van egy ilyen, és akkor kíváncsi lennék utána, hogy te is biztos sok hasonló történetet ismersz, hogy ugye nagyon gyakori, hogy bejön mondjuk az angyal, és mondjuk befektet mondjuk 100 000 eurót, 200 000-re van komitálva, és nem fekteti be mondjuk a második 100 000-et. És pontosan addig vár, amíg te kifutsz a pénzből, addig ígér neked fűtfát, és tudja, hogy nem fogod beperelni, mert nem lesz miből, és utána azt mondja, hogy mégiscsak akkor nézzük meg újra a tömsítet, és egyébként holnap meg tudod kapni, de már nem 15%-kal, hanem mondjuk 35%. Igen, ugye, tehát ez megint csak azt a fajta előrelátást és nyitottságot hívja be, illetve annak a jelentőségére hívja fel a figyelmet, hogy akkor, amikor engedsz beszállni ilyen befektetőket, akkor tudjad, hogy akkor, amikor egy emberrel tárgyalsz, legyen az egy vevő, tehát hogyha eladod a cégedet és a vevővel tárgyalsz, legyen az egy befektető, mindig megkérdezik, hogy még kivel beszélgetsz. És ez egy nagyon fontos kérdés. Tehát itt nem arról van szó, hogy csak veled, hidd el, senki mással nem beszélgetek, ezt nagyon komolyan gondolom, és el vagyok committálva ennek a beszélgetésnek. Ez nem jó, ezt nem mond. Mondd azt, hogy még 5 másikkal beszélgetek, éppen most is oda megyek, és különben nekem körülbelül egy 1,5-2 hónapos az időablakom, úgyhogy én ezzel működök. Mindig vonzó az, hogyha van más kérő is. Ha bevallja, ha nem. És mindig a te előnyödre szolgál. Tehát ha el akarod adni a cégedet, akkor nem fogod azzal fellicitálni az áradat, hogy egy vevő van. Pontosan. Azt mondod neki, hogy 5 millió, jó, akkor legyen 6. Tehát ilyen nincsen, nyilván. Tehát, tehát hogyha valaki már élt valahogy az életben, már ment végig alapvető tranzakciókon az életben, akkor tudja, hogy ez így nem működik. Tehát ezért nagyon fontos, hogy mindig több vasat tartsál a tűzben, teljesen fair módon, tehát nem kell ezt visszataszító módon művelni, meg ezzel visszaélni, de csak mindenki tudja, hogy itt most piacon vagyunk, és a piacon a legjobb ajánlatot szeretnéd elfogadni. És nyitva kell hagyni ezt az ajtót. Az, amikor be van lengetve neked a plusz 100 000 vagy 200 000 euró, de látod, hogy ott dátumokhoz van kötve, időhöz van kötve, vétójoghoz van kötve, az mind-mind, ahogy mondani szoktuk, red flag. Azt be kell fújni minél korábban, mert akkor, amikor elmész egészen az utolsó pillanatig, és nem hívod le,
És amikor lehívod, akkor azt mondja, hogy most már nem lehet, mert találtak valami hibát az ügyvédek, az eredeti dokumentációban, azt is újra kell írni. Hát ez tipikus szituációk szoktak lenni. Akkor már késő. Tehát célszerű az elején úgy belemenni ezekbe a kapcsolatokba, hogy neked mindig legyen több opciód. Tudom egyébként, hogy nálad vannak most egy pár ilyen összeírt kérdés, itt meg is van nyitva a telefonom, nem tudom, hogy látják a nézők, hogy mik azok az emlékezetesek, amiket így feltennél. Aha. Hát figyelj, nekem a kedvencem az, amikor nagyon korai fázisú cégről van szó, bár nem csak nagyon korai fázisú cégnél fordult ez már elő, hogy bejönnek, leülnek, beszélnek, lehet hallani egy kicsit, hogy meg van rendezve az egész, hogy ki mit mondjon, átveszi a szót, tehát nem csak egy beszél, hanem mind a ketten, és akkor így váratlanul belekérdezek, hogy ki a főnök. És akkor egymásra néznek. Az a baj. Ugye? Tehát akkor ezt nem döntötték el, ez egyáltalán nincsen ez összerakva a fejükben. Ez igazából egy bemutató, egy show, de nincsen mögötte tartalom. Tehát ezért ezt mindig szeretem bedobni ezt a kérdést, hogy ki a főnök, mert ez egy nagyon-nagyon erős kérdés szokott lenni, hiszen a startup világban ugye akkora kultusz és akkora fétise van a csapatnak, hogy a csapat a szent, 2 vagy 3 alapító, az az igazi, és a solo entrepreneur az egy kicsit ilyen ámbokfutó, azzal nem érdemes annyira foglalkozni. Én ezzel gyökeresen nem értek egyet, tehát én tisztelem és szeretem az egyszál vállalkozót, ugyanis, és ez egy nagyon fontos mondás, talán az egyik legfontosabb, amire rájöttem az elmúlt néhány évben, hogy bár lehet, hogy a csapat az szent, de ezt a szent csapatot is össze kell rakni valakinek. Nem a szél fújja össze. Tehát valakinek egy nagyon tudatos építkezés eredménye az, hogy az a csapat az úgy néz ki. Miért pont az a Józsi van benne, meg az a Kati, miért nem valaki más? És ennek az oknak nagyon jól, nagyon mélyen kell megfogalmazódni a vállalkozóban, mert a vállalkozó az, aki tudja, hogy mit akar. És emiatt én nagyon szeretek olyan vállalkozókkal dolgozni, ahol van egy nagyon erős ember, a főnök, és mindenki más, még hogy a társalapító is, azért azt mondja, hogy ő csinál mindent, én nem tudom, a technológiát, vagy én a dizájnt, vagy akár, de hogy mindig tudod, hogy kivel kell beszélni, hogyha a cégnek a dolgairól van szó. Tehát ez az egyik nagyon kedvenc kérdésem, ez ki a főnök. A másik, hogy mi a cél. Megint lefagynak, mi a cél? Hát a pénz. Hát nem. Tehát utána mi történik? Utána elkezded építeni a céget, és akkor mi lesz? Én azt szoktam mondani, hogy bármennyire is, sok esetben egyébként a befektetői oldalon is ugye nagyon pusoljuk a startupokat, hogy bevétel, nem biztos, hogy jó ám, inkább azt kellene megnézni, hogy mennyi értéket teremtek. Mert hogy most el tudom adni idén, lehet, hogy eladok belőle 10, de jövőre nem tudok eladni csak 5-öt, mert nem teremtettem értéket, és amit csinálok, az nem annyira jó, vagy nem olyan jó, mint ahogy én gondoltam, akkor ott vagyunk. Mi a cél? Erre gondoltál? Te is itt lennél? Igen, illetve arra, hogy ténylegesen, ha mint befektető megyek be egy vállalkozásba, akkor én szeretném azt látni, hogy ő is pénzt akar csinálni valahol a nap végén, tehát értékteremtés után egy eladási értékből származó pénzt, nem a mi befektetésünknek a felhasználására gondolok, mint pénzt, és mi az indítatása, tehát hogy ő vállalkozó-e, vagy pedig egy szakmabeli, aki most éppen vállalkozó. Tehát ugye nekem a kedvenc példám Elon Musk, tudom, hogy egy nagyon megosztó személyiség, én éppen azon az oldalon vagyok, aki nagyon kedveli őt, mert én azt gondolom, hogy az Elon Musk féle gondolkodás, tehát az, hogy különböző iparágakban rendkívül otthonosan érzi magát, és rendkívül vad dolgokat csinál, és mer megcsinálni, ez pontosan azt mutatja, hogy ő vállalkozó. Mert a vállalkozót nem az ötlet szabja meg, nem az ötlet határozza meg, hanem fordítva. És a jó vállalkozó az ugye a lehetőségre, illetve a probléma megoldásra megy rá, illetve a problémának a jó beazonosítására. Nem egy 3 évvel vagy 5 évvel ezelőtti ötletet hajkurászik a mai napig. Az nem egy jó vállalkozói magatartása véleményem szerint. Az igen, aki bemegy egy piacra, fölméri 3-6 hónap alatt, és azt mondja, itt vannak a lehetőség, ide megyek rá. Mert magának ennek a vállalkozásnak is van egy olyan módszertana már, az elmúlt 15 évben azért ez már kialakult, hogy ez is egy külön szakma, a vállalkozás mint szakma. Hogyan kell elindítani egy vállalkozást tényleg szó szerint a nulláról, amikor még csak 2 asztal van, meg egy internet hozzáférés. Tehát ez egy nagyon fontos mondás, és ezt nem lehet jól kódolni, meg jól ledefiniálni,
ezért én magam részéről ezért keresem ezeket a fajta embereket, akikben benne van ez az indítási és alkotási készség. Még egyet ehhez hadd tegyek hozzá, ez előfordult, ez megint csak egy ilyen tehát személyes tapasztalás. Egy hazai népszerű befektetőnek a csapatát mentoráltam, és megkérdeztem őket, hogy srácok, mik a hosszú távú tervek. Hát amíg finanszíroznak, addig csináljuk, és utána nem. És akkor ezt így, srácok, ezt most így kimondtátok hangosan, ezt éreztétek, hogy ez mi? Igen. És nem érezték. És a Tál is ezt mondja, hogy tényleg csak sokan azért mennek a vízútra, hogy ki legyenek fizetve a fizetés. Igen, tehát persze, nyilván most egy olyan iparágról beszélünk, ami 15-20 év alatt született meg. Tehát ez kb. Olyan, mint hogy egy lavinában akarunk egy hóembert építeni. Tehát rengeteg féle dolog történik, rengetegen áramlanak be a piacra. Tehát talán az egyik legnagyobb probléma az, hogy nincsen idő még normákat kialakítani. Tehát ugyanúgy, ahogy az autóiparban 30 év volt, mire kialakult az, hogy néz ki egy fék, hogy néz ki egy normál kormányszerkezet, mi az, hogy közlekedés. Itt nyilván fölgyorsult az idő, de azért itt egy pár évünk van arra, hogy egyáltalán kialakuljon az, hogy mi a helyes együttműködési forma a startup meg a VC között. Miért van VC? Miért van startup? Mikor jó, ha van? Mikor jó, ha nincsen? Hogyan érdemes ezt csinálni? Tehát ugye éppen most olvastam egy studit, hogy a 2020 vagy 21 óta alapított cégek közül azok, akik tönkrementek 2023 végére, és nem kapnak újabb finanszírozást, és becsuktak, ezek 23 milliárd dollárt költöttek el. Tehát 23 milliárd dollár ment a levesbe. Mert nem volt, tehát ezek nem olyan vállalkozások voltak, amelyek önmagukban bármilyen szinten életképesek tudtak volna lenni befektetés nélkül. Ez már nekem kérdőjeles, amikor befektetés nélkül nem tud lábra állni, vagy már egy elindított vállalkozás nem tud lábon maradni, az akkor igazából egy befektetés hasznosító vállalkozást kíván lenni, igen. Tehát itt egy kicsit én öncélúvá vált ez az egész folyamat. És nyilván mind különböző országban, különböző ökoszisztémákban, ez különböző szinten van meg. Ezek ilyen vadhajtások, csak ugye, ahogy az előbb is mondtam, tehát nincsen még elég nagy nemzetközi, globális értése annak, hogy hogyan kell működnie egy jó startupnak, hogyan kell működni egy jól támogató VC-nek. Minden nap, minden évben több száz, több ezer VC jön a piacra, és mindegyik valamilyen elképzelést kezd kutatni, és mire megtanul valaki jó VC lenni, azt látjuk ugye a magyarországi piacon is azért, ugye, hogy a régi motorosok már sokkal jobbak, mint 10 évvel ezelőtt voltak. De 10 évnek el kellett telni. Most 10 év alatt mennyi minden történt, mennyi költsége volt ennek, akár a cégre nézve, akár társadalmilag, akár a startupoknak a sorsát nézve. Tehát hogy ezekből a tanulságokból én azt látom, hogy sokkal jobb, nagyon jó lenne, hogyha mindenki sokkal többet tanulna. És még valami. Amikor azt mondjuk, hogy a failure, ugye, tehát a kudarc az hasznos. Nem nagyon használjuk, én azt látom Magyarországon, ebben az innovációs ökoszisztémában. Tehát rendkívül sok esetben találkoztam olyan emberrel, az ökoszisztémából kipotyogó emberrel, VC-vel, meg startuperrel, aki próbálkozott pár évvel ezelőtt, és utána hátat fordított ennek az egésznek, mert nem bírta, meg egy kicsit ott volt rajta a stigma, hogy ő elbukott, ő egy nem sikeres VC, ő egy nem sikeres startuper, és most elment valami állásba. És én azt gondolom, hogy őszintén szóval ezeknek az embereknek kellene pénzt adni, mert ezek már tudják, hogy mit nem kellene csinálni, már megégették magukat, de nem kapnak újra pénzt. És én azt gondolom, hogy erre érdemes lenne azért egy kicsit úgy rávilágítani, hogy nem mindig az újak a jók, sőt, kifejezetten az újak még nem tanulták meg, nem érdemes rájuk költeni. Itt van 15 év már mögöttünk, meg kéne nézni, hogy kik azok, akik a legtöbbet tanulták ebben az iparágban, és talán velük valamit kezdeni, mert ők valószínűleg azok, akik már, ahogy mondani szoktam, láttak karonvarjút. Tehát ahogy beszéltük is, nem tudom, szerintem elmondhatom, hogy például a Serial Entrepreneur az a service. A Venture Studio ez ettől nagyon jó. Az, így van, pontosan. Igen, úgyhogy ez szerintem... A Serial Entrepreneur általában már rossz kérdéset tesz fel. Tehát nem, hogy rossz választ nem ad, hanem már a kérdése is jó. Így van. Megtanulta. Jó, még tudom, hogy van el egy nagyon fontos kérdés, a kedvencem. Igen. Azt még tedd már föl, Léci, még a vége előtt, és utána... Az melyikre gondolsz? Hát mi van akkor, hogyha
nincs 100 millió. Ja, igen. Volt, ez megtörtént. És szerintem ez egy nagyon aranyos kérdés. Tehát volt egy konkrét eset, hogy mennyi pénz kell, nagyon flottul működött a pitch, a beszélgetés, mennyi pénz kell? 100 millió. És akkor én egy ilyen provokatív típus vagyok, és mondom, figyelj, bocsi, nincs 100 millió, 99 van. És akkor láttam az arcán a vállalkozónak, hogy basszus, ebbe beleszaladtam. Mert érezte, hogy ha most azt mondja, hogy az nem jó, akkor ad egy kiutat nekem, hát akkor nem fogok befektetni. Ha azt mondja, hogy jó, akkor ugyan mire kért az utolsó 1 milliót? Igen, lehet erről is kellene egy podcast sorozat, alkudozás. Igen. Én megmondom őszintén, igen, alkudozás az egy jó szó, és annak helye van. És azért gondolom, hogy helye van, tárgyalás, technika, alkudozás, ugyanis a vállalkozó ezt fogja csinálni majd az ügyfeleivel. Tehát, hogyha velem jól tud alkudozni, és általában a pitch mindig ezt méri le. A pitch az egy sales pitch, ugye, amikor eladja magát a befektetőnek. De ő ugyanígy el fogja adni magát a potenciális vevőnek. És hogyha azt érzem, hogy várjál már, ez az ember fog kimenni nagy partnerhez pitchelni a terméket, hát nem értem, hogy miről beszél, akkor miért fogja majd a nagy cég vagy a nagy multi megérteni? Tehát ezek ilyen áthallások vannak benne. Tudatosan vagy tudattalanul ilyen áthallásokkal működik az ember, hogy hát szívesen képvisel, jó, ha engem képvisel a XY? Nem is tudom. Pontosan. És így a végére még van nálad egy pár nagyon jó statisztika. Ha már failure, akkor nézzük már meg ezeket. Szerintem ez egy jó záróakkordja lehetne ennek a beszélgetésnek. Nagyon-nagyon tartalmas volt szerintem egyébként eddig, úgyhogy akik hallgatták, ez tényleg a fekete öv, azt kell, hogy mondjam. Ezt talán nem mondja el mindenki így, szerintem. Igen, nem mondja el mindenki így. Én azt gondolom, hogy nem feltétlenül azért nem mondják el, mert úgy titkolóznak, vagy nem akarják, hogy a világ tudjon róla, de nem feltétlenül állt össze mindenkinek abból a szempontból, hogy nem ültek annyi széken ebben a játékban, mint ami nekem megadhatott. Nekem nem volt tervem, hogy minden oldalon üljek, de úgy alakult, hogy majdnem minden oldalon ültem már, és volt lehetőségem megérteni, hogy ki hogyan és miért úgy gondolkodik, és ezért tartom nagyon fontosnak, hogy az ökoszisztéma szemléletet súlykoljuk, hogy mindenki egy kicsit megértse, hogy a másiknak mi van a fejében, miért úgy gondolkodik, mik azok az adottságok, ami miatt ő azokat a szempontokat tolja, és azokat a szempontokat meg nem, ami neked fontos lenne. És minél inkább be tudunk helyezkedni a másiknak a szemléletébe, annál valószínűbb, hogy valami jó dolog fog ebből kisülni. Kommunikáció, ugye megint az alapja mindennek, hogy elmondjuk, hogy én ezért nem akarom azt csinálni, amiről te beszélsz, és akkor te erre el tudsz kezdeni reflektálni. Ez sokkal hasznosabb információ, mint ha azt mondom, hogy nem. Ugye a hagyományos, vagy nem mondok semmit, az a másik válasz. Tehát amikor kiküldesz egy term sheetet, kedves vállalkozók, kiküldesz egy term sheetet, és nincs válasz a term sheetre. Tehát az egyrészt nem illendő, másrészt fogunk még találkozni az életben. Az nem olyan nagyon jól veszi ki magát, hogyha nem válaszolsz egyáltalán semmit. Azt sem mondod, hogy ezt nem fogadom el, hanem semmi válasz. Tehát, hogy egymásnak a helyén kezelése és a pozitív kommunikáció. Én nem láttam még olyan esetet, amikor a pozitív kommunikáció, tehát az, hogy ha szörnyű term sheetet kapsz egy befektetőtől. Miért nem így volt, hogy ez miért így van ez? Tehát miért gondolod azt, hogy engem ilyen feltételekkel kell büntetni? És nyugodtan használj ilyen szavakat. Miért kell engem büntetni? És akkor elmagyarázza, hogy mit gondol, ha el tudja magyarázni. Ha nem tudja elmagyarázni, akkor azt mondja, hogy legalább én elmondtam a kételyeimet. A kommunikációnak ebből a szempontból is csak előnye van. Tehát ezt mindenféleképpen javaslom, hogy mindenki művelje, mert ebben úgy általában, mint magyar kultúra, elég le vagyunk maradva. No, tehát azt mondtad, hogy 10 ok. Ugye ezt a 10 okot nem mi raktuk össze, félreértés ne essék. Ez egy európai statisztika, hogy a 2020-21-es ugye Covid válság utáni időszakban, azt hiszem 22-ben csinálták ezt a statisztikát. Mik voltak azok az okok, a top 10 ok, a 10 legfontosabb ok, ami miatt egy startup elbukik. A 10. ok, most visszafelé megyünk, mint nem tudom, Oscar díjnál, vagy a Billboardon szokták csinálni. A 10. ok, előre nem látható krízis.
Oké, hát ez egy felmentés mindennel, rendben van, hagyjuk. Ha tényleg krízis, tehát tényleg egy Covid, vagy egy, nem tudom, egy háború, tehát arra nincsen igazából komoly megoldás. Pont tegnap beszéltük, hogy Izraelben most is kötnek díleket. Bunkerekből, de meg. Igen. Nem wifi-vel kommunikálnak, mert ugye azt éppen kilövik, hanem vezetékesen, de attól függetlenül a bunkerből is tudnak díleket kötni, és vannak exitek a mai napig. Ez azért eléggé elgondolkodtatásra készített minket szerintem. 9. ok, amikor a vállalkozó elveszti a kedvét. Na ez akkor történik, hogyha 93% a cégnek már nem az övé, akkor elveszti a kedvét. Akkor azt mondja, hogy tudod mit? Járj ide be valaki más. Tehát ez megint csak mire ösztönzi a vállalkozót, és kell, hogy ösztönzön téged is. Minél tovább, minél nagyobb része maradjon meg a cégnek, de nem a végtelenségig, és észszerű határok között. És ugyanez igaz a befektetőre is, hogy nem kell a 70%-át, 80-90%-át elvenni a cégnek, mert végén nem lesz belőle semmi. Hanem meg kell hagyni azt a lehetőséget, és ez egy nagyon érdekes mondat, amit valamiért a legtöbb befektető, akivel beszélgettem, nem értett, hogy meg kell hagyni azt, hogy legyen kedve a vállalkozónak csinálni ezt. Tehát, hogy ezt érezze, hogy ez még az övé, ez nem már valaki másé, nem valaki másnak az érdekkörébe tartozó, mást kiszolgáló, más alá bedolgozó cég. Ez fontos. Még annyit ide hozzátennék, hogy ez nem csak az üzletrésznek tehát a feladása, hanem a különböző adminisztrációs kényszer, direkt használom ezt a szót, amit néha a befektető rátesz a startupra. Így van. Pályázzál, mert nekem az jó, dolgozzál ezzel a másik startuppal, mert nekem az jó, mert akkor ott van bevételem, és akkor ha ott van bevétel, akkor azzal meg tudom menteni a portfóliómat. Ez téged hol érdekel? Hát téged a saját céget fog érdekelni. Ugye szoktuk mondani, hogy amikor befektetőt vonzol be a cégbe, akkor egy kicsit a főnöködet veszed fel. Tehát ezzel a gondolattal üljél le beszélgetni a másik félel, és mondom, nyilván vannak nagyon jó főnökök, meg vannak nagyon jó kapcsolatok, természetes, de a lényeg az, hogy érezni lehessen azt, hogy ez a kommunikáció, ez a stílus, ez a kémia, ez működni fog, és nem eluralkodni akar a befektető, vagy a befektetői cég a cégeden, hanem együttműködni. És ez csak kommunikáció, és minél több kommunikáció és beszélgetéssel, és személyes beszélgetéssel történik. Én egy régi vágású típus vagyok, én szeretek személyesen találkozni emberekkel, nem Zoomon keresztül, mert valahogy az nem működik nekem. De nyilván, amikor már csak 27. találkozó van, akkor az lehet Zoomon, de az első 2 biztos, hogy nem. No, következő. Ez nagyon jó, tehát őszintén szólva, olvasva ezt a 10 okot, most jön a következő, egy kicsit olyan, mintha én általános iskolai osztálykirándulást olvasnék, hogy miért nem volt jó az osztálykirándulás. 8. Nem tanultunk a hibáinkból, és nem változtattunk a működésünkön. Hát, tehát aki tehát csinál valamit, hibázik, és ugyanazt csinálja tovább, az nem fog célt elérni, tehát innentől kezdve már csak elhúzzuk a végső kudarcig az időt. Következő ok, rossz partnershipeket létesített. Magyarán valószínűleg nem a megfelelő ügyfélkörrel, vagy nem a megfelelő támogatói supplier körrel dolgozott. Megint csak kommunikáció, tehát hogy beszélgetsz emberekkel, hírt szerzel, felméred, hogy más mit gondol azokról a partnerekről, legyenek azok ügyfelek vagy beszállítók, és minél mélyebben belemész. Mert ezek kritikus elemek. Tehát a startup életében, aki nem kritikus, tehát te végzed a mission critical tevékenységeket, mint startup. A nem mission critical-eket kiszervezed valamilyen suppliernak, de attól még az fontos. Tehát nem lehet rálegyinteni, ez mindenféleképpen fontos. Hogyha ő nem jól fog teljesíteni, akkor neked annyi. A másik, ami még fontosabb, az ügyfél. Ugye szoktam mondani, hogy a startup sebessége az az ügyfél sebessége. Az ügyfeled lassú, te nem tudsz gyors lenni. És akkor ez megint olyan, hogy azt mondják az emberek, hogy 1 + 1 az 2. Igen, de gondolj bele. Tehát egy nagyon nagy multinak vagy a beszállítója, te akármilyen gyors lehetsz. Ha ő nem tud olyan sebességgel befogadni dolgokat, nem tud olyan sebességgel dolgozni, akkor téged le fog lassítani. És ez neked nem jó. Te startup vagy, neked az egyik előnyöd, hogy gyors vagy. No, 6. pont. Nem a jó embereket vettem fel a cégbe. Hát, ez egy ős probléma. Nagyvállalatoknál is, de hát egy kisvállalatnál ugye természetesen még hamarabb és még markánsabban megmutatkozik ez a probléma. Ez gyakorlatilag egy HR business.
ezt nagyon kevesen szokták elmondani, de itt minden az embereken múlik. Minden nap az emberekkel, amikor elmennek a munkából, a cég értékének a 100%, aki elhagyja az épületet, és aztán visszajön reggel. Tehát, hogy ezek az emberek olyanok, hogy tűzbe mennének a cégért, az nagyon jó, mindenki ezt keresi, ez nem mindig van így. A te feladatod az, hogy ez minél inkább így legyen. Ez megint csak úgy fog jól működni, hogyha egy olyan céget építesz, egy olyan csapatot, és lemerek menni odáig, hogy egy olyan személy vagy, aki vonzó, akivel szeretnének dolgozni emberek, akivel büszkeség dolgozni, akire fölnéznek valamilyen szinten. Lehet, hogy fiatal vagy, de attól még érthetsz valamihez nagyon jó. És ez kell, hogy meglegyen. Tehát ez nem egy tranzakció, ez nem egy szerződéses viszony, hogy én most egy startupban dolgozok. Ez egy nagyon labilis szerkezet ahhoz. Tehát mindenféleképpen kell, hogy legyen ez egyfajta ilyen szenvedély, egyfajta ilyen pozitív energia. Tehát az, hogyha rossz embereket veszel fel, az valószínűleg azért van, mert nem tudod, hogy kell fölvenni embereket, és gyorsan kell csinálni, mert a befektető azt mondta, hogy most hóvégéig fel kell venni még 5 embert. Önmagában benne van a mondatban, hogy ezt nem így kellene csinálni. Én javaslom, hogy vagy HR tanácsadókon keresztül érdemes ezt a feladatot végigcsinálni, vagy pedig nagyon sok időt kell rászánni, hogy megérezzed, hogy mikor vagy úgy vele, hogy ha ez az ember hónap bejön dolgozni hozzám, akkor jobb lesz nekünk. És ez ritkán jön meg ez a pillanat, de ha megjön, akkor azt meg kell ragadni. És tehát a startupoknál ott nehezedik, hogy valamiért mindenki úgy akarja felvenni a startupokba az alkalmazottat, hogy equity-val. Ezt nem tudom, hogy te tapasztaltad-e, de hogy kis cég, és akkor csatlakoznak hozzá, még nem tudnak annyit fizetni, de beígérnek valami 5-6%-ot. És akkor onnantól kezdve, na azt már soha nem teszed ki onnan. Igen. Ha elvégzi a munkáját. Ha nem, ha lelkes voltál, és felvetted, és elhitted, és nem jól, legnehezebb. Igen, hát erre van a vesting szerződésnek a rendszere, erre van ugye sajátos, akár egy saját szerződés struktúrát is ki lehet alakítani, hogyha nem akarod azt az embert a későbbiekben, amikor legyen jogod visszavásárolni tőle a tulajdonrészt. Szóval ezt kezelni kell tudni. Ez egy sokkal bonyolultabb kérdés, mint hogy egy 3-4 mondatban ezt jó tudjuk lefedni, de nemzetközileg is azt lehet látni, hogy mindenki kezd rájönni arra, hogy az embereken múlik minden, nem a pénzen, mert sokkal kevesebb tőkéből egy jó csapat sokkal nagyobb céget tud építeni, mint vice versa. 5. probléma, ami miatt a startupok elbuknak, a rossz business plan, rossz üzleti terv. Hát ez önmagában egy kicsit vicces, hiszen az üzleti terven lehet változtatni, ha engedik. Ugye? Tehát, hogyha a tied, akkor te akkor változtatod meg, amikor akarod. De ha egy olyan üzleti tervet hajtasz végre, amit a befektetőnek beadtál, és benne van, hogy 3 évig ezt fogom csinálni, és esetleg a befektető nem elég rugalmas, és azt mondja, hogy nem hagyja, hogy te eltérjél attól a tervtől, mert ő ezt fogadtatta el a tulajdonosai felé, akkor egy olyan szorult helyzetbe kerülsz, ami akár odáig vezethet, hogy vagy el kell adni a céget, vagy egy rossz értékeléssel vagy be fog zárni a cég. Tehát ezért nagyon fontos, hogy amikor az üzleti tervet nézegetjük, én mindig azt szoktam mondani, hogy a tervezgetés fontosabb, mint a terv maga, mert azt meg lehet változtatni, és ezért terv, nem tény. Ez nagyon fontos tudatosítani mindenkiben, hogy ezen lehet majd módosítani, ahogy változnak a piaci körülmények. Az egyik leginkább agyonhallgatott, és szerintem a legfájóbb tény a startupok életében, hogy mennyire nem tudnak felkészülni a lehetőségek kihasználására. Tehát itt ülnek adott év, nem tudom én, nyarán, eltervezik, hogy hogyan fog működni a cég, nyilván abból az információból indulnak ki, ami rendelkezésükre áll, és 3 hónap múlva, fél év múlva bejön valami nagy lehetőség, és nagyon gyakran nem ugranak rá, mert ők már eldöntötték, hogy mi az ő céljuk, és mit akarnak elérni, és egy sokkal nagyobb lehetőségre nem ugranak rá. Tehát a vállalkozó a lehetőségre megy. A lehetőségre egy nagyon nagy problémára, amit ő meg tud oldani, nem pedig az eredeti fél évvel ezelőtti tervnek a végrehajtására. Tehát ezt hívják pivotnak. Tehát meg kell tudni változtatni a működésedet, hogyha egy nagyobb lehetőséget látsz. És a befektető, ha ezt érti, akkor egy nagyon jó kapcsolatban tudsz lenni a finanszírozóddal. 4. legfontosabb probléma egy startupnak a bukásában, készpénz problémák. Nincsen elég pénz. Teljesen fair, ugye minden ilyen vállalkozás építéséhez kell valamilyen szintű tőke, vagy saját, vagy bármilyen más forrásból, de hogyha ez nincsen, akkor ebből
ebből nehéz kijönni. Az, hogy honnan lehet bevonni tőket, az megír egy misét, de természetesen nem csak VC pénz létezik a világon. Persze, és egy jó vállalkozó egyébként kombinálja a lehetőségeket. Dilutív, nem dilutív funding optionok, grantek, bankhitelek, személyi kölcsön, family friends, bootstrapping, azokat egy jó vállalkozó összekombinálja. Így van, és az a VC-nek is jó. A VC-nek is jó, hogy egy tájékozott vállalkozója van, mert akkor non-dilutívra fog rámenni, magyarán az olyan tőkére, amelyik nem higítja ki a cégben már bent lévő tulajdonosokat. Tehát ha mi, mint VC bent vagyunk egy vállalkozásban 30%-kal, és a vállalkozó non-dilutív finanszírozást talál, akkor maradok 30%-on a cégben, vagy maradok azon az adott százalékon a cégben, és több pénze lesz a cégnek. Hát ez csak nyeremény. Tehát miért ne ösztönözném a vállalkozót arra, hogy ezeket a forrásokat bevonja. Harmadik legtipikusabb probléma, rossz időzítés. A rossz időzítés az általában azt jelzi, hogy nem figyeled a piacot, elképzeled a piacot, az igazi piac az nem azt gondolja, amit te gondolsz, és az időzítés az már vagy elcsúszott, tehát már régen elment az a vonat, vagy még messze nem jött meg. Azt gondolod, hogy erre lesz majd az adott termékre, szoftverre van igény, de ez csak egy képzeletbeli világban van így. A második ok, a piaci feltételek váratlanul nagyot változtak. Hát ugye szokták mondani, hogy ez a darwini mondás, hogy nem a legerősebb meg a legügyesebb, hanem nem a legerősebb és a legügyesebb éli túl a változásokat, hanem az, aki a leginkább adaptív, aki leginkább tud alkalmazkodni. És hát a startup, mivel hogy kicsi, hogy az egyik része a DNS-ének, hogy gyorsan tud alkalmazkodni a változásokhoz. Persze ennek vannak határai, hogy milyen mértékű változások, mennyire kritikus elemei kell, hogy megváltozzanak az adott startup működésének, de el tudom hinni azt, hogy van olyan változás, ami tényleg alapvetően a termékfejlesztést, az egész vállalati gondolkodást azt alapjában megrázza, de általánosságban ez egy nagyon-nagyon fontos dolog, hogy megint csak a rugalmasság, ami ebből kijön, a rugalmasság és az alkalmazkodó képesség, amit nem csak, hogy értékelni kell, hanem ápolni kell a cégen belül. És az első, legfontosabb ok, amiért a legtöbb startup elbukik, doppergés. Most pont nincs, pedig általában. Most ebben nincsen. Jó, nagyon jó. Doppergés, mert a startup nem értette meg a piacot. Kicsit úgy érzi az ember, hogy verni a fejét a falba, hogy hát az hogy lehet, hogy nem értette meg a piacot. Hát ha hiszitek, ha nem, de így van. Ugyanúgy, ahogy az 5 méterről is felé lehet rúgni a labdát a fociban, láttuk azt is, egy-két mérkőzésen itt is előfordulhat, hogy ez egyszerűen mindenki elhitte, a startup is, meg a vállalkozó, meg a befektető is, hogy ott van az a piac, csak ki kell fejleszteni a terméket, és el kell nekik adni. A legfontosabb lecke talán minden ilyen podcastből, vagy mindenhol, ahol megszólalok, az, hogy csak a piaccal foglalkozzál. Mert ha a piaccal foglalkozol, és ez kihallatszik a pitchetből, kihallatszik a beszélgetésből, a cégből, a cég weboldalából, akkor tudod, mi történik? A jó befektetők is megjelennek. Tehát a jó befektető ezt látja, és ezt keresi. Nem a shiny, ugye ez Amerikában egy ilyen mondás, ez a shiny object. Tehát nem azokat a dolgokat keresik, amik tudják, hogy elvonják a figyelmét, hogy trendik, meg cool, és arra késztetik a befektetőt, hogy akkor ezzel lehet dicsekedni. A jó befektető az azt keresi, hogy valaki olyanba tudjon fektetni, aki érti a piacot. Ez az egyik legfontosabb tulajdonság. Azért, mert nagyon sokan, akik értik a piacot, és most ez tényleg szerintem egy nagyon fontos soundbite így 2023 végére, akik értik a piacot, azok nagyon hamar sok pénzt tudnak keresni. És aki nagyon hamar sok pénzt tud keresni, annak nem kell befektető. Tehát abban a pillanatban kell elkapni még a vállalkozót, amikor még nem keresett nagyon sok pénzt, és nem tud mindent megvalósítani saját maga. Ha megnézitek, körülnéztek a világban, megnézitek a sajtót, a Forbes-t, bármit, nagyon sok olyan vállalkozó van, akinél nem merül fel, hogy ki a befektetője. Ezért. Csak a piacot kell érteni. És ha a piacot érted, és ez egy kíméletlen csata, tehát a piac az nem egyszerű megfogni, sokáig tart, kínlódni kell néha, megérteni, miért nem úgy van, megint rossz emberekkel beszéltem, gondolod te, de nem.
Tehát ez egy olyan folyamat, ami amit eltarthat 1-2 évig, de miután megérted a piacot, és otthonosan mozogsz benne, és otthonosan tudsz kapcsolatokat építeni benne, onnantól kezdve ász vagy, onnantól kezdve nagyon vonzó vagy a befektetőknek, és onnantól kezdve sokkal jobb az alkupozíciód. Úgyhogy mindenkit erre biztatok. Tehát nem azt mondod meglepő módon, hogy az kell egy pitch-deckbe, hogy szom, és hány százalékot adresszál a startup, hanem az, hogy hány szándéknyilatkozatot írtál alá, hány potenciális ügyféllel beszéltél? Igen. Ez a tamszomszom, igen, ezt nagyon szeretem, és szoktam mondani, hogy valaki egyszer valahol nagyon megtanította. Tehát ugye? Nagyon. Én igazából tényleg le a kalappal azelőtt, aki ezt bevezette, mert egyetemeken is látom, ilyen egyetemi mentorálási projekteken is, hogy a tamszomszom mindig megvan. Nem tudja leírni, hogy miről szól a cég, de a tamszomszom az ott van. És pontosan, ezek megint csak formák, ez megint felület. Tehát mélyén igazából nem értő, hogy miről beszél, egy kicsit úgy elpantomimezi, hogy hát így néz ki a piac, aztán ekkora ebből az, amit meg lehet körülbelül, és az ekkora, amit el fogunk érni. Dehogy is. Tehát egyáltalán miről beszélsz? Tehát mi az az értékajánlat? Mi az a termék, amiről beszélgetsz? És miért arról beszélgetsz? Beszéltél már ügyféllel? Tehát amikor hozzám egy startup, és azt mondja, hogy 3 ügyféllel beszélgetett, és akkor neki vége az ügyfélfelfedezésnek. Nincs vége az ügyfélfelfedezésnek 3 beszélgetés után. Tehát, hogy még igazából el se kezdted megérteni, hogy működik az adott piac. Tehát a startup, én azt gondolom, hogy a startup világban ezek a dolgok, hogy ügyfélfelfedezés, piackutatás, piaci validáció, időzítés, ezeket ritkán lehet hallani, pedig nagyon-nagyon fontos elemei a startup építésének, ellentétben a fundraisinggel természetesen, meg a hozzá hasonló ilyen nagyon szexi, trendi és nagyon sok millió forintot igénylő más elemeiknek. Tehát ezért nagyon fontos, hogy ha a piacra koncentrálsz, különösen a mai világban, 2023 technológiai vívmányai közepette, akkor nagyon gyorsan sok információt és sok tudást tudsz megszerezni a piacról, különösen az AI-nak, ugye a hajnalán vagyunk, ami olyan versenyelőnyt jelenthet, amivel tényleg nagyon nagy vállalkozást lehet építeni. Mindenkinek ajánlom, hogy vállalkozást építsen 2023-24-ben, mert ennek van itt most az ideje. És hogyha úgy gondolkodol, ahogy mi, amit most itt elmondtunk, akkor tudod, hol találsz minket, obudaunivc.com. Tökéletes végszó. Nagyon szépen köszönöm a hallgatóknak, akik velünk tartottak ma. Remélem, hogy hasznos volt, és biztatnálak benneteket, hogy ha van még olyan ok ezen a 10 kívül, amit itt most elhangzott, akkor írjátok meg kommentbe, mert nagyon kíváncsiak vagyunk rá. Tehát akkor ez volt az utolsó epizódja a Failed Year Success Stories-nak. Jövőre akkor innen folytatjuk, és sziasztok!